Sziasztok, én Bolykásztól vagyok a Creeper Gaming-től, és ez az új csatornánkon az első gameplay videó, amiben egy kis modos survival lesz, nem valami túl sok moddal, remélem nem lesz baj. Kicsit laggosan fog menni az egész, remélem nem fog titeket nagyon zavarni, mert Optifine az nem nagyon szereti a Minecraft Forge-ot, ja, mert grafika szépen van, na így már értem. Na, mint az Isten. Akkor lehet, nem tudok még felrendelni distance-en. Van pár mod, Buildcraft, Industrialcraft, mi a neve ennek? Not out items, vagy mi. Van egy kis kezdőcucc, kezdőcucc nem más, mint nem dirt, hanem kezdőcucc, ez egy MFS room, egy hol van az, egy Mass Fabricator, egy MV, egy AV Transformer, egy Redstone, két Redstone Energy Cell, egy Query, és valamilyen cucc, hogy túléljem. Kivettem azt modot. Akkor egy Bronze Pickaxe, meg egy Bronze Axe. Innentől Noad. Úgy ez a neve a mapnak, hogy Survival Noad, mert én mindig addolni szoktam Survival-be. Copper, na, akkor el is kezdeném, és közben beszéljetek akkor még az új csatornáról. Mondjuk igaz, hogy nem is töltöttem fel ezt a videót, ami az új csatornáról bejelentések, úgyhogy inkább most el is mondom, miközben itt bárányokat ütögetek. Az lenne a lényeg, hogy ugye gameplay mod bemutató videók lesznek várhatóak a csatornán, úgy mint a régi szép időkben. Most meg lemerült az egér, jaj de jó. Halljátok? Ja. Ó, de utálom az ilyen fákat. Na, szóval legtöbb az a mod bemutató lesz. Először is ezeknek a modoknak a bemutatója lesz várható, amíg itt is benne vannak a modpackben. Adjatok gyapjót, adjatok! Na, akkor lesznek tutoriálok, például hogyan kell fillerrel házat építeni, buildcraftba, meg ilyesmik, értitek. Hardcore sorozat, modokkal hardcore sorozat fogadjunk, hogy még senki nem csinált olyat. Tényleg, tekint hardcore. Milyen jó ötlet. Komolyan, srácok. Ja, várjáték, az elmarad. Április 30-án lesz megrendezve a szülinapomra. Azért döntöttem úgy, mert akkor itt lesznek a haverok is nálam, és akkor mégis többen leszünk. Jelentkezést azt e-mailbe várom, lent a kommentbe, vagy leírásba le is írom, hogy mit kell küldeni e-mailbe, de azért szóban elmondom. Először is az e-mail cím az, az e-mail cím az creepergamingteam.gmail.com vagy kukacgmail.com-nak. Érted? Akkor azt kell leírni, hogy Minecraftos neved, Skype neved, és nagyjából ennyi. De a Skype név az iszonyatosan fontos. Még ha Minecraft nevedet véletlenül elfelejtett, de azt is írjátok oda, fontos. Akkor, de a Skype név az mindenképpen ott legyen. Nincs, akkor csinálj egyet azt a... Na, nincs... nem adjátok meg a Minecraft neveteket, akkor fel tudlak hívni Skype-on, megkérdezem, de azért adjátok meg. De a Skype az nagyon fontos. 10 perces videók lesznek, ugye? Vagy 20 percesek inkább? Nem lesznek 10 percesek.
de ígérem, hogy gyakran fogom feltölteni őket, úgyhogy ne sajnálkozzatok, és inkább legyen egy fél órás videó hónaponta, vagy 10 perces videó naponta, értitek? Tehát nekem nagyon mindegy, döntsétek el ti, de én szívesebben rakom fel több kis részben. Bronztucokat jónak hittem, hát nem az. Várjátok, itt kicsit felgyorsítom, vagy vágok egyet, ameddig kiszedem a homokot. Itt is vagyok. Kiszedtem itt homokot, meg ilyesmit, ami érdekesnek tűnt. Akkor szerintem le is rakom a queryt, valahogy így. És csinálok crafting table-t, meg ilyesmit. Gyorsításban nem annyira szeretnék a videóba, de hogyha a vágás ilyet azt szeretnétek, hogy bebizonyítsam azzal, hogy nem addolok, már nem addoltam, meg nem gyémántásúval szedtem ki a homokot, hogy nem addoltam. Látjátok, recycle módban van. Na, milyen idegesítő lehetett eddig. Na, így. Akkor kell nekünk stick. Ásó. Jó. Kell nekünk egy dupla chest. Így. És ide meg egy ilyen. Na. Így itt szépen elmegy egy ideig, addig csinálok még egy csomó cuccot, hogyha esetleg eltörne, ami eddig van, akkor ne legyen baj. Ezt megvárom, még kiás pár követ, és viszek pár kőcselkányt. Várjatok, itt is vagyok, csak a D meghajtómmal voltam elfoglalva, remélem nem baj. Csinálok gyorsan szerintem egy ágyat. És ameddig a query bányászik, én besegítek neki. Már ha van ágy. Na, így. Szerintetek mi a legidegesítőbb blokk a Minecraftban? A virágokon és a gombákon kívül. Hát szerintem a fű. Na, akkor szed egy kis követ, csinálok cuccokat. Jó legyen. Már hogy kiszedi a virágokat. Berakom ide azokat, ami nem kell, nehogy valami történjen velük. Ez kell. Azt mondja, hogy kell 3 csákány. Remélem elég lesz egy ideig. Kell 2 ásó. Csinálok a biztonság kedvére egy csákányt. Egy ásót is. És kell 2 kard. Na. Most mi baja van a gépnek. Én egyelőre kipakolok. Jó, és mobokat elfelejtettem bekapcsolni. Jó, aludjunk egyet, és utána megyünk bányászni.
és egyben a videónak is vége van.